ezek komolyan. A Sony az nem hagyja bazd meg, hogy egy nap ne teljen el úgy, hogy ne csinálják valamilyen videót, bazd meg. Ez nagyon kemény. Ugye a vicc az, hogy hétfőn néztem egy videót arról, hogy mi van a Crimson Desert-tel. Kedden néztem egy másik videót arról, hogy mi van a Crimson Desert-tel, és abban a videóban meg volt valami arról, hogy a Sony meg fogja emelni szépen az árakat $100, és most meg kijött egy másik videó arról, ahogyan a Sony szépen lassan így egyfajta így kiemelkedik egy ilyen magasabb rétegre, egy ilyen érted, a létezés következő formájára, ahol konkrétan így tényleg csak a gazdagok fognak tudni most már lassan PlayStation-t venni, mert valami eszméletlen ára van. Eszméletlen ára lesz a játék konzolnak. Csak a konzolnak. Nagyon kemény, bazdmeg. Én nem tudom tényleg mi lesz itt, bazdmeg a Sony-nak a házatáján, de ismétlem valaki kurvára rosszul csinálja a munkáját a Sony-nál. Uff. Jó kemény. Várjál, mindjárt adok hozzá hangot. Akkor elvileg minden fasza, ugye? Akkor elvileg minden fasza, ugye? Akkor elvileg minden fasza, ugye? Akkor elvileg van. Szokásos vízhang. Szóval igen, hogy így most megint ott tartunk, hogy a köcsög vásárlók azok, akik nem veszik meg azt, amit nem akarnak. Vagy amit nem tudnak, mert túl drága. Szóval ez most megint ott tartunk, mint amit ugye a Gearbox jelentett ki a Borderlands 4-el kapcsolatban, hogy nem a Borderlands 4 a probléma itt, az optimalizálatlansága az miatt, hogy szarul fut a játék a gépeden, hanem veled van a probléma, hogy neked van szar géped. Ez... Érted? Most meg ugye a Sony-nak a válasza erre az volt, hogy tudod mit? Nem mi csinálunk szar produktot, nem mi csinálunk szar termékeket, hanem ti vagytok a köcsögök, akik ezt nem veszik meg, és ezért vagyunk mi most $1,5 milliárd mínuszba. Úgyhogy itt van egy éven belül a második áremelés, és most már maga a konzol, a PS5 Pro több mint $900 fog kerülni. Itt tartunk. Imagine being blamed for not buying enough when they're the ones that are making everything too expensive to buy. How many of you guys have been sitting around asking, when is this going to stop? It's now gotten to the point where the price to just live, let alone even buy a video game, is getting out of the reach of damn near everyone. And now we have PlayStation raising their prices for the second time in less than a year, $100 across the board. And this is coming off of the tail of other price increases that we've seen already throughout the entire industry. Nintendo, Xbox, PC gaming hardware. It just feels like it won't stop. All these guys are sitting around, these executives talking about PC gaming hardware, ember, de mondjuk azt ugye a government-től meg azáltal, hogy fölvásárol mindent annak érdekébe, hogy támogassák az AI-t, hogy minél nagyobb AI farmokat építsenek ki, de azt a rohadt nagyon keményen fölmennek az árak annak is, ember. Ez eszméletlen, hogy tényleg mik folynak itt. Hogy ja.
Gyorsan lecsekkolom még egyszer a hangot. Na most talán? Na, 1-2. Egy-kettő. Na most. 1-2. Na most talán jó. Egy-kettő. Miért késik néha? How all these price increases are supposed to feel inevitable. Like it's just a bridge that we have to cross, but that bridge is now turned into an escalator that the vast majority of people cannot afford to get on. None of this is necessary. They're all lying to you. Every single one of them. They can cry AI, they can talk about market headwinds, they can talk about shortages or inflation or whatever they want, but at the end of the day, all this is these are companies that do not want to take any accountability. They would much rather hand over and pass down their mistakes to you, the customer, and make you pay the cost of it. They have taken our dedication, they have taken our loyalty, they have taken our money, and they have done nothing but churn out garbage games. Now they want to blame us for it. This entire industry is just going to eat itself alive. Today, what I want to do is I want to talk about where these prices are coming from. How apparently now video games are being made for the rich. What that's going to do for society, and also... Ja, hát mondom, ez nagyon kemény. Hogy mennyire mennek föl az árak a dolgoknak, és teljesen fölöslegesen, mert tényleg egyre rosszabb termékeket kapunk, főképp a nyugattól. Főképp a nyugattól, ugye ez is ugye Nyugat-Amerika, ugye. Ez az egész PlayStation meg hardware probléma, hogy egyre rosszabb termékeket kapunk tőlük, és ekközben meg egyre drágább. Konkrétan generálják azt, hogy csődbe menjenek. So, how all of this is just going to end up in flames. Before that, a word from today's sponsor, Boot.dev, longtime option. Guys, 6 years. That's all it took for the price of video games, something that used to be one of the most accessible forms of entertainment, to get pushed damn near out of the reach of most normal people. First came the price increase up to $70 back in 2020, right when people were locked into their homes with not a lot of other options, and people just kind of forked the money over. Fast forward to today, and, well, the last couple of years have been nothing but constant headlines about prices going up again and again.
Games hitting $80, even $100. Nintendo being the first to break the second of the 66 seals. Sorry, I've been watching a lot of Supernatural lately. Then came AI, then came the global trade tariffs. Then it was just a bunch of other convenient excuses that just made the prices go even further up. First, it was Xbox with Game Pass, then it was Xbox hardware went up, not once, but twice. Then PlayStation raised their hardware prices last fall, and now here we are, just 8 months later, again, with PlayStation increasing the price of the PlayStation Pro to $899, which is basically brushing up against $1,000 after tax. PlayStation excused this on their website, saying, "With continued pressures in the global economic landscape, we have made the decision to increase the prices of PS5, PS5 Pro, and the PlayStation Portal Remote Player globally. We know that these price changes impact our community, and after careful evaluation, we found that this was a necessary step to ensure that we can continue delivering innovative, high-quality gaming experiences to players worldwide." Man, guys, I don't know what to tell you. This is just global pressure. It's market headwinds. We just can't. És ez az egész, ez totál, ugye, ezt totálisan a Sony generálta magának azzal, hogy ilyen szar produktokat csinál. Konkrétan, szóval nem a mi hibánk az, hogy ő 1,5 milliárdos mínuszba verte magát az elmúlt 5 év alatt. Nem mi hoztuk meg a döntést, hogy olyan fölösleges projekteket készítsen, aztán dobjon a kukába, mint a Concord. És most, ugye, mi vagyunk azok, akik megfizetik ezt. Ezért emelkedik a PlayStation Plus, és azért emelkedik most a konzolnak az ára is. Have anything to do with Sony funding over 12 live service games only to cancel half of them, burning hundreds of millions of dollars in the process. It couldn't possibly have anything to do with the critical. Így van. Na, itt van. Itt van az indok. 12 live service játékot jelentett be 2020-ba. 12. És abból már több mint a felét eltusolta. És az a stúdió, ami termelt nekik valamennyi pénzt, azt bezárták. Lack of first-party output, the 8 studios they've shut down over the past couple of years, the estimated $400 million they burned on Concord, or the fact that their biggest bet, Marathon, which allegedly was around $250 million budgeted before marketing, which means it's probably closer to $400 million all in, only managed to make over just $1 million in sales, and less than a month later is now averaging 36,000 players on Steam. Nekik ez... Szóval a Marathon $400 millió került. Ez egy $400 millió játék. És több mint 70%-a a playereknek a PC-s. Szóval nem lehet azt mondani, hogy na de akkor mi van a a PlayStation playerekkel. Ez itt a 70%-a a Marathon játékos bázisának. Ez itt egy $110 millió játék. Ez itt egy $10 millió játék. És mi vagyunk a hibások. Ez azt mondja a Sony, hogy ez a mi hibánk. A platform that makes up roughly 70% of their audience. Now, yes, I know that Marathon is some divine success that we just can't see and that the developers are in it for the long haul, but I would also like to remind everybody that Highguard had a 1-year roadmap, so maybe let's just come back down to earth for a second. Surely it is global headwinds and not the fact that their live service future is now hanging on a morbidly obese Amazon that lost a foot to diabetes. És akkor még a
Hunter's Gathering még ki se jött. Még arról még nem is tudunk semmit. Azt a rohadt, tényleg. Nagyon kemény dolgokat csinál a Sony ember. While it might seem like I'm singling out Sony here, I promise you guys that I'm not, because all of these guys are making the exact same mistakes. Xbox, just the same. These guys have taken years of players' goodwill and support and money, and they have sacrificed it on an altar of live service, of subscriptions and games that nobody ever wanted to play. And now those same companies are trying to come to you, and they're trying to gaslight you into believing that these price increases are somehow out of their hands. Like this is just something of the weather. It's just the market. It's just this unfortunate reality that we have no control over. No. This is cost transference. This is them pushing accountability and the cost of their own failures directly onto the customer. Ez csak is kizárólag ugye Xbox, PlayStation, szóval én vagyok a legutolsó ember, aki a konzolok ellen beszél, mert én végigmentem ugye 3 generáción, 4 generáción, és az 5. generációban mondtam azt, hogy na jó, na ez elég volt, mert ez már gusztustalan. És igen, és van pofájuk azt mondani, hogy ez egy olyan dolog, ami elkerülhetetlen, hogy nekünk kell ezzel együtt élni. Szóval ez még mindig egy olyan dolog, amit neked, mint felhasználónak észre kell venned, hogy totál hülyére vagy véve. Hogy ezek az emberek borzasztóan megpróbálják tényleg az utolsókat rúgják ebbe a PlayStation, ebbe az Xbox franchise-okba. Mert előbb vagy utóbb ez csak érted az életnek a törvénye, előbb-utóbb minden véget ér. Igaz, hogy ők nem akarnak újítani, nem akarnak változtatni, ők csak azt akarják, hogy ez fenn legyen tartva, hogy jöjjön a pénz. Az a baj, ha nem csinál semmit érte, akkor nem fog jó menni. Ez nagy valószínűséggel, ugye, mikor kezdett el így emelkedni? Tegnap? Na, ja igen, ja hát bejelentette bejelentette a konzolnak az áremelését. Ez itt az a növekedés. De hogyha megnézzük hosszú távon, megy lefele, zuhan lefele a Sony. Ez kegyetlen. Itt fölment egy kicsit, aztán megy lefele. Ez ilyen. És most és bejelentette azt, hogy tudod mit? A felhasználókat még jobban meg fogjuk charge-olni. Most elkezdett emelkedni a sztokja. Pár ember elkezdett venni Sony részvényeket ezért. Az mondjuk durva. Az mondjuk durva, hogy ez miatt most elkezdtek venni az emberek Sony-t. Egészségükre. Majd kiderül, hogy fog ez menni, de ugye hosszú távon meg így is úgy is bukó. Így is úgy is megy lefele. Konkrétan, ja. Új év óta megy lefele, mint az állat. All to keep their shareholders happy instead of just taking the hit, digging deep, and rebuilding their trust and reputation that they have destroyed. Their belief, or rather their faith in this matter, is that, well, the players are just mindless slugs. That the hardcore gaming audience that makes up 18 to 20% of players is just going to keep buying things no matter what. That their demand is basically inelastic. It's unmoving. It's never going to change. That they can raise prices, strip value, and make mistake after mistake, and that crowd is still going to show up and just fork it over. And for everybody else, well, the rest of the sheep will just fall in line too, because they're going to convince themselves these prices are Ez mondjuk elkerülhetetlen minden termékről, vagy bármiről, amiről beszélünk,
Így is úgy is vannak ezeknek a termékeknek olyan emberei, olyan követői, akik leszarják, hogy mi az, ők megveszik. Rajta van, érted, az a márka, amit ők látni akarnak, és akkor ők megveszik. Ilyenek ugye az Apple fanatikusok, a Sony fanatikusok, a Samsung, mindenre van ilyen. Ezek azok tényleg, akiken él, akiknek érted, nem számít, hogy $900, hogy $900 kerül, érted, egy teljesen fölösleges, mert valljuk be őszintén, $900 az árérték aránya kurvára nincsen meg egy konzolnak. Ez tök mindegy, hogy a Pro vagy nem Pro, vagy a $900 az kurva sok pénz. Sőt, 900 plusz az adó után. Mert ugye Amerikában ugye a nem adózott árát látod. Várjál. Ugye megnézzük a izét. Hol van? PlayStation Pro. X. Szóval körülbelül ugye $900 lesz, attól függően, hogy milyen országban, ugye milyen state-ben, milyen államba veszed meg, akár 990 plusz is lehet. Szóval ez simán elképzelhető, hogy $990 fölötti is lehet az ára. Szóval itt Angliában jelenleg 789, de jó ég! Ember, kevesebbért veszem a telefont. Kevesebbé vettem meg a telefont. Érted? 789 font egy kurva konzolért. Nagyon kemény. Kurva kemény ára van. Szóval ezt mondom, hogy az árérték aránya nincsen meg. Szóval ilyen ár mellett így, hogyha dollárban nézzük, hogy $990 körüli, vagy a fölötti lesz, tényleg, az meg el kell végezni az osztásszorzást, érted, hogy neked mennyire éri meg, mert ennyi pénzért, vagy legalábbis ha más nem, akkor gyűjtesz még egy kicsit, meg fogod tudni venni a Steam Machine-t. Mert a Steam Machine-t valószínűleg ilyen $1100-1200 köré fogják belőni. Legalábbis erről suttognak. És a Steam Machine az még mindig egy erősebb konzol lesz. Vagy konzol, hát egy erősebb PC lesz, ugye, mint a PS5 Pro, és azon PC minőségben, ugye PC beállítások mellett PC tulajdonságokkal fogsz tudni játszani. Nem pedig konzol, érted, $990 pluszért, vagy akár 900 euróért, érted? Nem konzol minőségű, előre beállított, ugye ilyen fake beállításokkal fogsz elérni, érted? 1440p felskálázott grafikával, valami megközelíthetőleg 120 FPS-t, akinek nagyon fontos, érted, ez a grafikai baromság, akkor érted, hogyha valakinek nagyon fontos a grafikai baromság és a teljesítmény, akkor a PS5 Pro nem éri meg ezért az árért. Akkor már inkább tényleg érdemes rágyűjteni egy kicsit, és szerintem
a Steam Machine, az még mindig jobb deal. Mert ott még mindig te állítod be magadnak, és te döntöd el, hogy milyen teljesítménye legyen a játéknak. Nagyon, mondom, ezek a döntések, amiket a Sony hoz, nagyon, nagyon keményen ki fognak hatni arra, hogy mi lesz ennek a jövője. Teljesen értelmetlen, ami itt történik. Temporary when they are anything but that. Because if any of this was about economic headwinds, then the prices would eventually go back down when those winds change, but that never happens. I'd like to remind people that we were once told that game prices would come down when the industry shifted into digital, but instead we just got the opposite. I'd like to also remind people that the $70 price increase didn't happen until lockdowns when publishers and console makers were making more money than they were actually spending. Így van. Ez mindig, szóval, hogy lefelé az árak nem mennek, ugye ez mindig csak normalizálóan. Ez most már a norma. A $70, $80 játék. Meg a $900 konzol. És akkor ez még csak a PS5 Pro. Az új generációs konzolról még nem is hallunk. A PS6-ról, hogy vajon az akkor mennyibe fog kerülni. Az kezdő ár easy $1000. Vagy a fölött. Tax nélkül. Had more engagement, more investment that they ever had seen in their entire lives. Even when these guys are winning, they're still pretending like they're losing. Now, while I understand that people can and largely will just keep playing what they already have for now, the long-term effects of this are going to be brutal. We are already brushing up against $1,000 consoles, and we're not even in the next generation yet, which is likely going to be even worse. Yeah. That means that this is an industry that built itself on lower and middle income households, and they are now slowly cutting those people out of the picture. Gaming becomes a luxury, hardware becomes a luxury, and I genuinely do not understand how any of these companies can look at that and think that this makes any sense. This is your audience, this is the people that you need, and you're now making it harder and harder for these guys to be able to buy in at all. And you know, once you start... Mármint tényleg az élet egyre drágább lesz. És emellé, szóval, hogy ezt mondom, ki a target audience, ki a célközönség. Mert egy átlagos, ugye minimálbéres ember, minimálbérkereső ember valószínűleg nem fogja tudni magának ezeket föntartani. Venni a PS Plus-t, hogy online játsszál, venni a játékot, ami egyébként is nagyon drága, és akkor még jön ugye a plusz áremelés a konzolra, nagyon kemény. Start pricing those people out, I don't see how this doesn't kill the console market in the next 5 years. PlayStation, especially, this is making even less sense. If their whole new strategy now is to keep their games off of PC. Ja, igen. Szóval bejelenti azt a PlayStation, hogy azok a játékok, amiket egyébként amúgy se vennék meg PC-n, most már PlayStation exkluzívak ismét egy olyan platformon, amit senki nem tud megvenni. Mi ennek az értelme? Ezt mondom, hogy konkrétan fölakasztja saját magát a Sony, ráadásul még el is vágja a saját torkát. Then shrinking your console audience is just going to destroy you. The only way that this makes any sense to me is if these guys have decided that they don't need ordinary people anymore, that wealthy households who now make up the majority of sales can carry the market, that these guys will just keep paying out no matter what, but that math doesn't math. Now, we already know that lower and middle income households are buying less and less hardware, and more of that burden is now falling onto richer households, which is a much smaller market to begin with. Households making over $100,000 a year now account for more than half of all of these purchases for all this gaming hardware, and the price increases that we're seeing,
is just going to push that threshold even higher, probably into the $150,000 or even $250,000 range when the rest of the economy keeps inflating. So now you're shrinking an audience from a little over 40% of the US households to 26, maybe even 16%. And the people below that just don't have any room to be able to close that gap anymore. Which brings... Ja, hát így is bazd meg az emberek tényleg. Most már én is azt mondom egyébként idekint, hogy azok én is hónapról hónapra élek. Szóval, hogyha nem lenne nekem itt a PC, érted, és nem tudnék bazd meg kurva olcsón Steam-es játékokat venni, meg indie játékokat beszerezni, érted? Vagy nagy ritkán torrentezni valamit, akkor bazd meg, nem tudnék mit csinálni, mert bazd meg, a PlayStation-t nem tudnám föntartani. Ez ilyen egyszerűen nem tudnám anyagilag, szóval 2 éve én pont ez miatt csináltam meg, ugye a saját matekomat 2 éve, hogy egyszerűen nem éri meg, már 2 éve, 2 évvel ezelőtt nem érte meg az, hogy fenntartsak egy PlayStation-t és egy Xboxot. Ugye a PS Plus plusz a Game Pass plusz a játék, ami nincsen benne vagy a Game Pass-be, vagy a PS Plus-ba. És akkor ez miatt adtam el ugye mind a 2 konzolt, a játékaimat, a Collector's Edition-öket, és összeraktam ugye egy high-end PC-t, ami most van, és végül azért ráfizettem kb. 400 fontot, 400-500 fontot, úgyhogy nem került érted teljes árba a PC-m, de ez a PC most ki fog tartani évekig. Mert ugye én nem vagyok olyan, aki állandóan a high-end grafikát üldözi, és szemmel számolja az FPS-eket, mert ugye a játékélmény nem attól függ, hogy milyen módon fut a játék, hanem ugye attól függ, hogy milyen jó a játék. De hát ugye ezt csak a normális emberek értik. Szóval azért mondom, hogy hamarosan keményen el kell kezdeni bazzeg matakozni az embereknek, hogy tényleg, hogy ez megérje, mert így jelenleg ebbe a formában nincsen meg az árérték aránya annak, hogy te konzolozzál. Annak, hogy te fenntartsál egy konzolt. Brings me to something else, and maybe this is something that is just too hard for these guys to understand. Maybe they are just too ignorant to be able to get it. But the more expensive that hardware gets, the harder it is for players to enter, which means there are fewer people around to be able to buy games at all. And once that happens, these giant full production games that these guys are making starts making less and less sense. I want these companies to get better. I want these companies to shrink down, but I'm not hoping for all of these guys to die. But something like this does not give them a future. It strips one away. There's just not going to be anybody around to buy any of these games, and you're just going to choke out the hobby in a lot of cases. And if this is what's going to happen to the companies, imagine what's going to happen to the people that are already barely hanging on and using games as one of the very few things that they could still afford. És igen, és ugye ez mellett egyre drágábbak a játékok, ugye a western játékok, de szerencsére ezért vannak nekünk az ázsiai játékok, meg az ázsiai játékfejlesztők, akik ilyen $100 millió budget körül készítenek olyan játékokat, mint a Crimson Desert, és minőségi. I really just do not see how any of this works out in the long term. You know, one of the reasons why PC has been taking off over the past couple of years, getting bigger and bigger, is largely because people have been able to stretch older hardware a lot further than I think the industry thought that they would be able to. I just seen recently that over 50% of players on PC are still playing games at 1080p, which looks fantastic, by the way. I can attest to this. I was playing on 1080p not even all that long ago. But most of these guys are not chasing the highest end hardware. They're just chasing something that's going to last as long as possible. And also, they're probably not playing a lot of these AAA games anyway, but console's an entirely different beast. These guys don't have a choice. They're going to get drug forward whether they like it or not. The games start running like garbage, looking like garbage, or the console makers or the game makers just stop making games for them entirely. Ja.
És ugye a vicc az egészben az, hogy eddig te azért vettél konzolt, mert az volt ugye minőségbe és árban a jobb megoldás. Mert ugye nem kerül annyiba egy konzol, mint egy PC. Ez most már úgy néz ki, hogy nem, ez most már nincsen az asztalon. Ez most már megváltozott. Most már tényleg hamarosan ott tartunk, hogy inkább rágyűjtesz még egy extra 3-4 hónapot, és összeraksz magadnak egy saját PC-t. Mert egyszerűen mondom, hát nem éri meg. Ennyi pénzért nem éri meg a konzol. Teljesen fölösleges ennyi pénzt rááldozni. Nagyon kevény ára van. Planned obsolescence, but it used to not be that bad because it was over a long period of time and it was still a relatively inexpensive transition to be able to get into, a more exciting transition to be able to make. But no wonder PlayStation has been having such a hard time getting people off of the PS4. People can't afford it, even more so now. That's why that's why I'm struggling to understand what the broader strategy is here. Honestly, I don't even think there is one, because all this is doing is shrinking your console base, which is also then cutting off new buyers. And by extension of that, it's crashing your hardware appeal, it's killing game sales, and it's just dragging the rest of the games industry down with it. These studios are effectively like stores in a mall, and the console is the mall, but the mall just locked the doors. Now, Ja, és a Sony lesz az, aki majd elkezd más cégeket fikázni az miatt, hogy ő miattuk van az, hogy ilyen állapotban van a játékipar. Közben meg hát most jelenleg a Sony az, ami konkrétan generálja a problémát. Ez csak és kizárólag a Sony generálja most. Senki más. Szóval nem az én hibám az, hogy a Sony nem képes szállítani olyan terméket, amiért én hajlandó vagyok fizetni. Ez nonsense. Well, I know a lot of people are going to hear this and they're going to be like, yeah, whatever. Okay, I'm just going to, keep getting by. I'm going to coast by on the games that I already have or the hardware that I already have. That's true, but I think that it dodges out on a much larger issue, which is who these guys are locking out. Thinking about the new players, the new people, the young people, the students, the families that no longer can justify buying into this hobby anymore. I think Mármint tényleg ki a target? Ki a célközönség? A gyerekek? Mármint a gyerekeknek nincs pénzük. A szüleik a gyerekeknek? A szüleiknek főképp nincs pénzük, mert alig van pénzük ma már az embereknek arra, hogy tudják ruháztatni vagy etetni a gyereket. Az egyedülállók? Szerinted egy olyan egyedülálló, mint én nem gondolom meg 5-ször azt, hogy mire költök pénzt, főképp arról olyan dologról van szó, mint a Sony, mint a PlayStation. Szóval tényleg csak és kizárólag a Sony, itt csak és kizárólag a fanatikus rajongókat célozza meg. És azokból próbál a legtöbbet kisajtolni. we should probably talk about the people that they're locking out. I try to be a champion of fair pricing because honestly, it is just my biggest concern, not only as a content creator, but just as a person. I did not come from money, and no matter how much success I find or how old I get, I'm always going to be worried about how much something costs because it's just baked into my DNA at this point. Even more so with video games because they were so instrumental in keeping me out of trouble and helping me make friends and keeping me sane, and most importantly, helping me save money. Like a lot of millennials, I graduated high school, immediately went to college for something that I was not cut out for, maxed out my credit cards, built up college debt, dropped out, and then found myself stuck working dead-end jobs, trying to survive, and just trying to figure out who the hell I even was. Years and years of living paycheck to paycheck. Ja. Years of feeling stuck. And through all of that... Gondolj bele, hallod, én is mennyi emberrel találkoztam az interneten, Discordon beszélgettem játékok közben, érted, játékokon keresztül mennyi emberrel beszélgettem, akik szó szerint nem csinálnak semmit, mert otthon vannak, mert nem tudnak találni, érted, hogy
20-30 éves emberek, akik nem tudnak találni maguknak, vagy nem akarnak találni maguknak saját munkát, fix munkahelyet, még mindig otthon élnek, amivel semmi baj nincs, de konkrétan ugye tényleg csak abból élnek, amit kapnak az államtól segélyként. Ami nem sok. Amiből nem fog telni, ugye, a konzolra. Szóval azért mondom, hogy így ezek az emberek nem fognak tudni venni játékokat 80 meg 90 dollárért, meg még plusz érted hozzá az előfizetést, hogy tudjál online játszani. Tényleg bazzeg. Teljes káoszt okoz a Sony. Ez véletlen bazzeg, hogy ilyenek vannak. The one thing that I always had was video games. The one affordable thing, the one thing that I could hold on to, the one escape that I had. And now I'm watching entire generations and entire households get locked out of it entirely. Így van. The first people getting hit by all this are low-income households, which is exactly what is making this so disgusting to me. The people who need access to cheaper entertainment the most are the ones that are being cut off from it, especially depending on what kind of living conditions you grew up in. I got a bunch of friends of mine that would straight up tell you that if it wasn't for video games, they probably would have ended up on drugs or had a kid before they were 16. That's not me being dramatic, that's just real life in this situation. Gen Z, Gen A, students, casual gamers, low-income households, all of these groups are just getting pushed further and further out of the market because either these guys just flat out don't have the money for this, or they can't justify spending that kind of money on something that they just don't have enough free time to be able to make worth it, especially at these prices. And man, that's just so sad to me because gaming has always had a relatively low barrier of entry. People like to shrug this entire thing off and pull the whole pull yourself up by your bootstraps routine or start parroting some TikTok life coach about how you should be spending all of your time making money. But people need joy in their lives or they start to lose their damn minds. Back when I was stuck working at a gas station, back when I had no money to go out, I couldn't go out to concerts or anything like that with my friends, and I felt like I was going nowhere, video games were still there for me. Instead of me blowing my money on drinking or some other dumb shit, I could buy 1 or 2 games a year, and I could stretch those games forever. Night after night, I'd be playing online hockey leagues with NHL, or I'd be talking shit in FPS lobbies with my friends, dumping what felt like hundreds of hours into an RPG. And honestly, if I didn't have that, I don't know where I would have ended up. I think what bothers me the most about all of this is that I already know where this all ends. I know exactly what their plan is. It's clear as day to see. They do not intend to leave these people behind. No, they intend to use them, to squeeze more money out of them than they ever could have through ownership. Middle and lower income households and players are just going to get pushed into one lane. Mobile, subscriptions, cloud gaming, maybe even leasing consoles like PlayStation is already... Ja, ez mi? Hallod, hogy tudsz bérelni? De akkor ez most egy ugyanilyen Ubisoft stratégia a PlayStation-nek? Amúgy. Hogy direkt drágán adja a játékot, az Ubisoft is, de ott van a feliratkozási opció, ami tartalmazza maga a játékot, ami ugye hosszú távon egyébként ugye drágában jön ki, mint ha megvennéd a játékot. Szóval, hogy most már drágán adja a PlayStation szándékosan a játékot, hogy rávegyen téged arra, hogy béreld a konzolt. Mi a fasz? Floated in the past, all of it sold as access, all of it sold as convenience, all of it's going to be predatory as hell. This is a direct attack on the middle and lower class. It's a way to keep people exactly where they are, stuck in a cycle of smaller payments while owning absolutely nothing at all, paying way more in the long run because the price is broken up just enough to feel manageable while they're able to keep them on the hook forever. Így van, mert ezeknek a feliratkozásoknak, ezeknek az előfizetéseknek mindig az a célja, hogy hosszú távon, ugye te még mindig nem birtokolsz semmit,
de már sokkal többet fizettél érte, mint amennyit ér. És ezt egy csomó ember beszopja, bazd meg. Az a durva egyébként. Mert másképp, érted, ha ezek az ötletek nem működnének, másképp ezek nem lennének. Szóval itt ismét ugyanaz a probléma. Itt nem az a hülye, aki eladja a szart, hanem az, aki megveszi. And the worst part is that this already works, which is exactly why these guys are going to keep doing it. Earlier, I showed a graphic breaking down where the paid audience is actually coming from, and what stood out to me is how obvious this divide really is. Hardcore players are making up the biggest share of the AAA audience, but the smallest share of free-to-play. Meanwhile, core and casual players, the groups that are far more tied to lower and middle income brackets, are making up the majority of the free-to-play audience. And then I saw something much more uglier start to creep in. A whole category that doesn't register at all with hardcore players start showing up for everyone else. Cards and casino games. Fifth most for core gamers and third most for casual gamers. So when these companies are trying to push out ownership out of reach, they're not just trying to change the way that people play. They are trying to train these people to operate within a worse ecosystem, more exploitative ones. The exact kind of ecosystems that are built to bleed the most vulnerable people dry. This is why I try to warn people. Luckily, there is a bright side to all of this. The more inaccessible, predatory, and disgusting that these people continue to make video games, well, the more they just keep shoving players into the arms of somebody else. And in doing that, not only are they making their own problems worse, but they're also strengthening the very competition that is eating their market share. Competition that respects their time a lot more, competition that respects these players' freedom a lot more. And right now, that means indie games and Valve. It wasn't all that long ago that we were talking about the pricing crash on Steam, where AAA games were not only losing market share, but getting outsold by indie games, but also that the average price of games being sold on the platform had fell with it. Ja, hát hogyha tényleg megfigyeljük főképp a nyugati kultúrából származó játékokat, ami valahogy mindig a középpontba kell, hogy legyen, és már kurva unalmas egyébként, azok állandóan ilyen 300 meg 400 millió dollárokról beszélnek, amikbe kerülnek, érted, ezek a játékok, plusz marketing. És utána kijönnek, és ráadásul rakásszarok. Érted, nem ütik meg az eladást. Aztán ugye most az ilyenek miatt van 1,5 milliárdos mínuszba a Sony, amiért neked kell fizetni azáltal, hogy évente 2-szer megemeli a konzolnak az árát. Meg a PS Plus-nak az árát. Szóval így is már megemelte tavaly egyszer, vagy 2-szer? Nem emlékszem pontosan, megemelte a PS Plus-nak az árát a Sony. Lehet számítani ebbe az évbe valószínűleg még egy emelésre. Nagyon kemény. The median price had dropped from around $20 to just over $14. And that matters because, well, it shows that there's still an enormous demand for games. People have not lost interest in gaming. They're just being forced to be a lot smarter with their money. And when given the choice between bloated, overpriced slop and cheaper, better, more focused games, well, more and more people are starting to choose the latter. And Valve, well, they're going to take that a step further. Valve updated its regional pricing tools to help developers automate their pricing based on local purchasing power, not just flat currency conversion. And that's a huge difference. Ja, igen, és akkor a Sony elkezdte csinálni azt a taktikát, hogy függően attól, hogy hol élsz, és hogy mik az előzményeid arról, hogy mennyit költesz mire, attól függően állítja be neked az árát a játéknak. Mert ugye erről pont most volt egy balhé a PlayStation-nek, hogy két egymás mellett élő ember megpróbálta megvenni ugyanazt a játékot, de az egyiknek drágább volt, mint a másik. Mert ugye a másik, ugye az egyik ember ugye az több játékot vett, mint a másik. I don't think people really understand this because instead of just charging somebody what the equivalent of $20 USD is in another currency and then pretending like that's somehow fair, instead, this system is trying to reflect what $20 actually means inside that economy. In some places, $20 is not casual spending. It is a
big chunk of somebody's week. So Valve is effectively making it easier for developers to price their games in a way that real people can actually afford. Now, in combination with this, and honestly, the timing couldn't be any better, but we're probably about to see another wave of even stronger indie titles because making them just got a hell of a lot more accessible and a hell of a lot more cheaper. Valve just signed a deal with the makers of Garry's Mod to build Sandbox, a version of Source 2 with simplified creation tools and features that are brought over from... Ez lesz a következő kurva nagy balhé. Hogy a Steam az piacra fogja dobni a saját ingyen felhasználható Sandbox engine-jét. Source 2 engine-jét. És ugye aki játszik PC-n, meg aki ismeri ugye hát ezeket a dolgokat. Itt van például ugye a háttérben játszik az ember a Deadlock-kal. Kurva jó egyébként, szórakoztató játék, tök jól néz ki. Unreal and Unity while also still maintaining the kind of... Érted, teljesen korrekt grafikája van, és szórakoztató. És ugye a játékfejlesztők ezt az engine-t fogják tudni használni ahhoz, hogy játékot fejlesztenek, és ugye sokkal komolyabban ugye ki fogják tudni nyomni, ugye pushingolni, hogy mire képes az engine, és ez lesz a következő nagy balhé, mert ugye ezek az emberek ugye ezzel a grafikával, meg játékmenettel kurva jó játékokat fognak tudni eladni. Ezek azok az emberek, akik ezzel az engine-nel nem azt fogják küldözni, mint amit például a Sony, meg a Microsoft üldöz, ugye olyan dolgokkal, amik teljesen fölöslegesek, mint például, hogy mennyire valóságos egy fűszál, azon a fűszálon mennyire fotorealisztikus egy vízcsepp, és azon a vízcseppen mennyire realisztikusan tükröződik vissza a csajnak a hereránca. Ami, valljuk be őszintén, egy játék szempontjából kurva fölösleges. of optimization and performance that Source is known for, making it easier to not only build great looking games, but also games for lower end hardware, which is a pretty big deal. An even bigger deal, though, is that it's all royalty free. And Gary Azt mondta, hogy dildo. Newman, the maker of Garry's Mod and Sandbox, explained exactly why when he said, "Valve gave me a chance. I'm already rich. I don't want to fuck anyone over. I only want to give opportunities to the next generation like Valve did to me. We can all win together." Man, is that not a massive contrast from the rest of the industry? So now you're not only making it easier for smaller developers to make games of their own, make better games of their own, make more games for more people, avoid royalties, release their games directly onto Steam, but you're also letting these guys keep more of their revenue and also cut down on the kind of overhead that is constantly being shoved straight onto customers. És hogyha belegondolsz, az elmúlt 1-2 évben a Valve az olyan szinten meg van találva minden fölösleges baromsággal, amiről nem is tehet, mert a Valve az még mindig csak egy store. Van neki 1-2 játéka, ami jön és megy, érted, de egyébként ők tényleg nem csinálnak semmit. Most is az emberek elkezdik majd mondani, hogy hát a Steam Machine-nek a hibája az, hogy ennyire fölmennek a játékok, a konzoloknak az ára. Kurvára nem igaz. És most ugye ki fogja dobni majd az új engine-jét, amit ingyenesen föl lehet használni, és az is majd, hát pazzeg, olyan dolgok fognak itt történni, vérontás lesz itt mindenhol. Vázzeg. Ott van például az Xbox. Ha a szóbeszéd igaz, akkor ugye az Xbox is, a Microsoft is be fogja adni a derekát, ugye, és meg fogja jelentetni a Steam-et, Steam Store-t, ugye Xboxon, ami nagy valószínűséggel ugye azt fogja követni, hogy a Microsoft Store-t ugye bezárja, az Xbox Store-t azt be fogja zárni, nagy valószínűséggel. Mert teljesen fölöslegesen tart fel, érted, egy saját store-t,
ha már van egy teljesen jó működő store, mint a Steam, amit jó formán mindenki használ. És hogyha igazak a szóbeszédek, akkor ugye ez jön Xbox-ra is. Ami valószínűleg kurva jót fog tenni mind a Steamnek, mind az Xboxnak. And I think this goes to show just how unnecessary all of this is. While some of the biggest companies in the industry are trying to find more ways to make gaming more expensive, more restrictive, and more predatory, somebody else is out there trying to make games easier to make, easier to distribute, easier to make money off of, and easier for people to actually afford. That's the split. You got one side that's building ladders, and the other side is trying to build toll booths. At some point, we got to stop pretending like this is just some market or inflation or it's just bad luck. This is a choice. And if this industry keeps choosing to push normal people out of gaming, well, then they're definitely going to deserve what comes next. Hát igen, ez... I remember this one time where I elkerülhetetlen. was uninsured, no savings, and I chipped a tooth. And for basically an entire month, I had to eat Tylenol like it was candy until I could save up money. And then I finally got the crown, and when I did, I still had to make payments on it. But Ott a the csicsa. entire time that I was going through all of that, the one thing that I had was that I had a crippling addiction to playing EA NHL, where I was doing these online hockey leagues on a website where you get with a group and you guys play through like whole tournament brackets and stuff. And while it was the only game that I had time for while I was working that much, it saved me a lot of money, and it also saved me a lot of pain. It got me through it. I'll never forget that. And that's why I take all of this so seriously. This is why I want people to have fair access to entertainment, because I know how important it is. And also, going through everything, I also know how predatory the world has become over the years. And I'm going to keep calling it out. I should keep calling it out. Anybody that has the opportunity should, every single chance they get. And, you know, when you're coming from low income, everything is chip damage. Everything is built against you. You know, I had to take a job where I worked across the country, working 14 to 16-hour days, 7 days a week, just to be able to crawl my way out over 4 years to find security. Then I stumbled into this job. Thank you, guys. You have no idea. Thank you, guys. But, you know, the entire time I just learned how everything is built against you. And here you now have these game companies that want to come in and they want to add another layer on. Az a durva egyébként, igen, hogy én tényleg nem kívánom azt, hogy a Sony abba hagyja ezt. Mert minél több ilyen baromságot csinál, annál több pénzt fog veszíteni, ami azt jelenti, hogy a content creatorök, mint ez, vagy mint ahogyan én is megpróbálom, ugye, egyre több tartalmat fognak tudni csinálni ebből. Mert ezek azok a dolgok, amikkel a Sony konkrétan táplálja a content kreátorokat. Ezek azok a dolgok, amik táplálják a content kreátoroknak ugye a contentet. Mert ez nevetséges, ez akárhogy is nézzük, ez a nap végén nevetséges. Ez kurva nagy fasság ez, amit a Sony csinál most meg. Szóval a Sony megpróbálja elhitetni veled azt, hogy hol van? Így. Hogy ez az új PlayStation? Emlékeztek ti erre? Sony megpróbálja elhitetni veled azt, hogy ez a lehető legjobb luxus termék. És aki ezt kipróbálta, az pontosan tudja jól, hogy ez mekkora baromság. Így. Ja, erről ennyit. Köszi szépen, Sony. Én meghoztam a magam döntését, és ezért kiszálltam a PlayStation piacról. A többi az már csak rajtad áll. És ha igazam van, és tényleg meg fogja emelni ismét a PlayStation Plus-nak az árát a Sony, azért, na, az talán elég jelet ad neked arra, hogy te elgondolkodj azon, amit én is megcsináltam, ugye, hogy lecseréld, tovább lépjél a PlayStation-től, meg a konzolpiactól, mert ez egyértelműen már nem